7 ország 14 csapatának 98 kerékpárosára ajtóz a 45. Aliszka Bangemenci nagydíjon idén. A világbajnoki kvalifikációs országúti verseny 165 és 150 kilométeres szakaszai az idei évtől két külön versenynek számítanak, és a pályán is nehezítettek a szervezők. Ettől azt várják, hogy a hazai mezőnynek nagyobb esélye lesz a pontgyűjtésre. A végső befutó előtt beillesztettünk ilyen meredek, de nem túl hosszú emelkedőket. Ők ezeknek úgymond a specialistái, és azt várjuk, hogy akár mindkét napon, de legalább az egyik napon magyar győzelem szülessen. A hazai mezőny ráadásul kifejezetten erős lesz a magyar bajnok szerint is. Itt lesz az a két magyar csapat, aki az egész év során versenyzik. Ugye ez az én csapatom, az Epranex BSS Oil Team, a második pedig a Pannon Cycling Team, ugye a Magyarország egyetlen kontinentális csapata. Ezen felül a Istekker Zsolt nevével fémjelzett, hogyha mondhatom így helyi versenyzőként, lesz egy regionális szekszárdi csapat, amiben két szekszárdi versenyző fog versenyezni, a maradék négy helyet pedig fel fogják tölteni másik klubcsapatok embereivel. Viszont ami ennél is érdekesebb, az a magyar válogatott, ahol Peák Barna, Walter Atti és Dina Marci is képviselni fogja a magyar színeket. Az ország legnagyobb múltú folyamatosan megrendezett országúti kerékpárversenyét harmadik éve szervezi a szekszárdi önkormányzat és a helyi sportközpont közösen. Ács Rezső, a város polgármester azt mondja, a verseny komoly marketing erővel bír, ami még több turistát vonzhat Szekszárdra. Mi Szekszárdra Tóna megyeiek vagyunk, és ez szerintem a megyének az egyik legrangosabb sportversenye, tehát itt lenni megtiszteltetés számunkra. A szervező Szekszárdi Sportközpont munkatársai az idei évben már kifejezetten nagy hangsúlyt fektetnek arra, hogy a profik mellett az amatőröknek és a nézőknek is tartalmas programokat biztosítsanak. Szombati napra hirdettünk egy kerékpártúrát, Tour de Sárköz néven, melynek a versenykiírása vagy szabályai a Szekszárdi Sportközpont honlapjára már fölkerültek. Előzetes regisztráció szükséges, és egy 35 kilométeres Öcsény-Decs, Sárpilis, Várdom, Szekszárd kört kell tekerniük az amatőr bringásoknak. A Gemenci nagydíjat idén július 26-án és 27-én szervezik meg a Tolnai megyeszékhelyen.